A magyar zászlón és a város lobogóján túl Székelyföld zászlaja is látható a hatvani polgármesteri hivatal homlokzatán. A román hatóságok pénzbírsággal fenyegetik a székelyföldi önkormányzatokat, ha az ősi szimbólumaikkal ellátott lobogót tűzik ki. Városunk szolidaritását fejezi ki a székelyföldi zászló kitűzésével. Magyarországon több település is 60-hoz hasonlóan járt el. A Székelyfölddel való összetartozásunkat szeretnénk egyel erősíteni, hiszen ahogy valamikor a csatatéren is együtt küzdöttünk, egy zászló alatt küzdöttünk, a Kárpát-medencébe is együtt élünk mind a mai napig. Ezek a nemzetek megőrizve saját integritásukat, saját arculatukat, megtartották azt az önállóságot, azt az egyediséget, és mi erre büszkék vagyunk. Én úgy gondolom, hogy ha az Amerikai Egyesült Államok büszke a zászlójára és az összetartozására, ha a franciák, ha a németek, vagy bármelyik európai nemzet büszke a saját arculatára, a saját nemzetiségére, mi is büszkék vagyunk. És ezért tettük ki a székelyzászlót. Hozzátette, addig kint lesz városunkban a székelyzászló, amelyet 60 erdélyi testvértelepülésétől kapott, amíg a székelységet nem ismerik el a magyar nemzet részeként.